Sziasztok, Berekler Otto vagyok, 29 éves, és akkor elmesélem nektek a történetemet. 2012. szeptemberében azt vettem észre magamon, hogy a jobb lábfejemet nem tudom rendesen emelni, illetve sarokra állítani, és gyakorlatilag a lábfejem csapódott a földhöz, ami járás közben is egyre jobban zavart. Ezzel a problémámmal akkor szeptemberben elmentem a házi orvosomhoz, és kértem, hogy vizsgáljuk ki ezt a problémámat, hogy mégis mi lehet. Erre kaptam egy beutalót a neurológiára, és kértem időpontot a neurológiára, amire 2012. november végén sikerült bejutnom. Itt a doktornő gyakorlatilag megvizsgált engem, és különböző vizsgálatokra utalt be, többek közt MR-röntgenre, térdröntgenre, illetve fizikoterápiás kezelést írt fel. Továbbá egy úgynevezett Milgamma Neuro nevezetű gyógyszert, ami elvileg az idegekre hat, illetve idegeknek vitamin. Én utána, miután voltam ennél a doktornőnél, utána kértem mindenhova időpontot, viszont a térdröntgenen kívül, amit azonnal megcsináltak, gyakorlatilag a többi fizikoterápiás kezelés és MR-röntgen, sajnos csak februárra kaptam időpontot, ekkor még dolgoztam villanyszerelőként, és hát úgy oldottam meg, hogy februárban hazajöttem a munkahelyemről táppénzre, és akkor kezdtem el ezt a fizikoterápiás kezelést, illetve az MR-röntgent, amit végigcsináltam, gyakorlatilag 2 hét volt, és utána igazából semmilyen javulást nem éreztem az állapotomba. A lábam az gyakorlatilag csak rosszabb lett, a jobb lábam, és megcsinálták az MR-röntgent is, amiben pedig beleírták azt, hogy még további röntgenre van szükség, hogy megállapítsák, hogy mi lehet a probléma. Visszamentem a doktornőhöz, és gyakorlatilag ugyanúgy fizikoterápiás kezelés, kaptam a következő MR-röntgen beutalómat, és ugyanúgy szedjem tovább ezt a Milgamma Neuro nevezetű készítményt, és akkor mondtam neki, hogy szeretnék még mindenképpen gyógytornára menni, hiszen hát ugye a lábamat akkor már tehát a lábfejemet nem tudtam úgy mozgatni, és ezért mindenképpen, mivel ő is javasolta azt, hogy tornáztassam, ezért kértem gyógytornakezelést, illetve akkor kaptam meg a jobb lábamra a peroneus emelőt, ami gyakorlatilag azt a célt szolgálja, hogy a járás közben a lábfejem nem csapódik a földhöz, és megtartja a lábfejemet úgy, hogy ne essek el. Ugyanis volt nem egy olyan alkalom, mikor sajnos elég csúnyán elestem és megütöttem magam. Szerencsére nem tört el semmi, de hát nem volt kellemes. Mindezek után, mivel a doktornő már ennyi idő után gyakorlatilag eltelt szeptember óta egy közel 6 hónap, és nem mondott semmilyen konkrét diagnózist vagy irányt, hogy mégis mi lehet a problémám. Én megkerestem maszek alapon is egy neurológust, akinek kikértem a véleményét. Ő is többek közt elküldött egy MR-röntgenre, illetve EMG vizsgálatra, amiket akkor március elején meg is tettem, és gyakorlatilag ezekből az derült ki az EMG vizsgálatból, hogy motorneuron károsodásra utaló jeleim vannak. Visszamentem maszek alapon ugye ez a doktorhoz, és ő mondta azt, hogy mindenképpen szeretne tovább küldeni engem egy olyan főorvoshoz, akinek több lehetősége van arra, hogy engem alaposabban kivizsgáljon ebbe a helyzetbe, és egy diagnózist felállítson. Ezek után megkerestem ezt a doktorurat, szintén maszek alapon. Ő gyakorlatilag azt mondta, hogy a problémám az, hogy az MR-röntgen képen látszik egy szirignomelia nevezetű üreg a gerincvelőn belül, ami valószínűleg idegpályát nyomhat, és emiatt van a lábammal az, ami van, és igazából ebben semmit nem tudnak csinálni, tehát ezt sem ütteni, gyakorlatilag semmit nem tudnak vele kezdeni, ezzel együtt kell élni, de viszont semmilyen más irányt nem mondott, hogy esetleg akkor hogyan éljem a további életemet, tehát mit kezdjek magammal, hogyan tudok dolgozni, hogyan tudok élni, és egyáltalán ez leszázalékolással jár-e, vagy nem. Ezek után egy kedves ismerősömtől kaptam egy fülest, hogy lehet, hogy érdemes lenne Pécsre
a neurológiai klinikára lemenni, és ott alaposabban kivizsgáltatni magam, hát ha sikerült tényleg egy konkrét diagnózist felállítani, és tényleg megtalálni azt az irányt, ami nekem is megfelelő lenne. Én így is tettem, kértem egy beutalót Pécsre, és mivel április végén, 2013 április végén lejárt a munkaszerződésem, és nem hosszabbították meg, valószínűleg ebből az egészségügyi problémámból kifolyólag, ezért ugye hazajöttem, és május közepén elmentem Pécsre kivizsgálás miatt. Ott gyakorlatilag első körben volt egy szimpla vizsgálat, és csináltak szintén egy EMG vizsgálatot sokkal alaposabban. Gyakorlatilag másfél órán keresztül benn voltam, és tetőtől talpig végignéztek mindent, ahol nem jó eredmények jöttek ki, és akkor a doktornő, aki végül is ott a kezelőorvosom lett, ő azt javasolta, hogy mindenképpen május vége környékén egy pár napra felvennének engem Pécsre fekvőbetegként, és kivizsgálnának alaposabban, hogy mégis egy konkrét diagnózist fel tudjanak állítani. Tehát akkor hazajöttem Pécsről május közepén, és május végén, május 23-a magasságába visszamentem Pécsre, és befeküdtem, hogy akkor kivizsgáljanak. Ott többek között csináltak lumbálpunkció vizsgálatot, CT röntgeneket és egyéb vérvizsgálatokat. Gyakorlatilag csütörtöktől keddig voltam benn. Utána a doktornők az adott eredményekből közölte, hogy valószínűleg nem jó, amit találtak nálam, de még nem tud biztosat mondani, még várunk ugye eredményekre, de viszont valószínűleg lehet, hogy ez az ALS, úgynevezett amiotrófiás laterálszklerózis. Május végén hazajöttem Pécsről, és hát gyakorlatilag a doktornővel ugye megbeszéltük azt, hogy június közepén visszamegyek, és akkor konkrétan meg fogja mondani az eredményt. Június közepén az édesanyámmal, illetve a párjával közösen lementünk Pécsre, hogy akkor megtudjuk, hogy mi a probléma, illetve a diagnózist, és akkor a doktornő közölte velem, hogy nem jó a helyzet, és gyakorlatilag minden vizsgálati eredmény arra utal, hogy amiotrófiás laterálszklerózison van, ez az ALS, ami gyakorlatilag egy gyógyíthatatlan betegség, ami izomsorvadással jár, a mozgató idegsejtek halnak el idő előtt, és igazából ezáltal fokozatosan az ember lebénul, és elveszti a képességét arra, hogy akár a végtagjait vagy bármit mozgasson, amit akaratlagosan mozgatott eddig. Ez mindannyiunkat lelkileg nagyon megterhelt, mivel hát igazából nem tudtuk, hogy hogyan tovább. A doktornő javasolta, hogy indítassuk el a leszázalékolásomat, és igazából akkor felírta nekem egy adott gyógyszert, ami elvileg hát ezt a folyamatot lassítaná. Június közepén, miután megtudtuk ezt a diagnózist, utána gyakorlatilag hazajöttünk, és azokkal az információkkal, tanácsokkal, amit a doktornő adott, hogy gyakorlatilag ne gyógytornázzak, se fizikoterápiás kezelést nem kaphatok, mivel elvileg azt mondta a doktornő, hogy ez az állapotomon rontana, ezért csak a gyógyszer, illetve az a javaslat, hogy 60-80%-ban az otthonomba terheljem magam. Ezzel a tudattal hazajöttünk, és én ennek megfelelően cselekedtem. Gyakorlatilag ez azt eredményezte, hogy az állapotom 3 hónap alatt akkora mértékben romlott, mint előtte 8 hónap alatt se. Ezek után októberben volt a következő időpont, mikor kontrollvizsgálatra visszamentem a doktornőhöz, illetve 6-13-án levettek még tőlem vért egy úgynevezett DNS vizsgálathoz, amiből esetlegesen ha kiderülhet még valami, hogy mégse ez az ALS. Ezek a DNS vizsgálatok gyakorlatilag negatívak lettek, így a doktornő teljes mértékben ráírta papíromra, hogy amiotrófiás laterálszklerózison van, és ekkor októberben kértem tőle már egy sétabotot, ugyanis hát a járásom elég nehézkes volt, és estem, keltem néha, muszáj volt valami segédeszköz, ami megkönnyíti a közlekedésemet. Igazából utána miután ez az egész dolog megtörtént, megkaptam a sétabotot, és semmilyen más egyéb kezelés lehetőséget nem kaptam. Hazajöttünk Pécsről, és ismerős által sikerült az Országos Rehabilitációs Intézetbe
bejutnom egy rehabilitációs kezelésre, tehát abba a torna, a vízitorna és minden egyéb kezelés, ami ehhez hozzátartozik. Ekkor ugye bottal jártam, jobb lábamon peroneus emelővel, 1 hónapot voltam ebbe a rehabilitációs intézetbe, ahol gyakorlatilag napi szinten folyamatosan tornáztattak, vízitorna. Nem mondom azt, hogy megállás nélkül, de tényleg nagyon aktívan. Ami igazából jó volt, csak sajnos ott ugye akadálymentesítve volt minden, és mikor hazatértem az otthonomba, akkor gyakorlatilag egy küszöb átlépése is nagyon nagy nehézségeket követelt. Nem volt egyszerű, és ezek után mindenképpen arra törekedtem, hogy megpróbáljam az otthonomból kiindulva kialakítani ezeket a dolgokat, akár legyen az vízitorna, akár legyen az szárazföldi torna, vagy bármilyen egyéb kezelés. Tehát mindenképpen, hogy az otthonomba tökéletesen tudjak közlekedni, és tökéletesen ki tudjam vitelezni. Sajnos 2014. januárban a párom barátnőm, akivel több mint 4 évig együtt voltunk, elhagyott. Ez engem lelkileg nagyon megviselt, és igazából az állapotom is sokat romlott utána. Gyakorlatilag az ő segítsége nélkül kiszolgáltatottabb lettem a mindennapokban. Ezek után az édesanyám és a párja volt, aki mindennapi szinten segített nekem. Sajnos viszont az állapotom az odáig romlott, hogy 2014 március végén tolószékbe kerültem, mivel akkor már annyira nem tudtam magamtól járni. Szükségessé vált a tolószék, és a doktornő is javasolta. Ezáltal gyakorlatilag teljes mértékben kiszolgáltatott lettem. A tolószék miatt gyakorlatilag mindennapi segítségre szorulok. Jelenleg az édesanyám, aki segít. Gyakorlatilag az ágyból kikeléstől kezdve az étkezésig, a WC-re való közlekedésig, a tisztálkodásig, a közlekedésig, bárhova, hogyha orvosokhoz kell mennünk, vagy bármilyen ügyet kell intéznünk, gyakorlatilag mindenben az édesanyám, illetve a párja az, aki segít. Engem ez gyakorlatilag lelkileg nagyon megterhel, mivel például nagyon szerettem autót vezetni, és most sajnos már nem tudok autót vezetni. Nagyon szerettem kimozdulni az otthonomból. Hihetetlen. Kókusz. Mit szeretnél? Kész. Szeretnél. Senki nem törődik most veled, igaz? Jaj. Jaj, de cuki vagy. Most jött ideig először. Aha. Imád mindenkit egyébként. Édes pofa vagy. Hát neked is kell a törődés. Igen. Neked is jó van. Figyeljünk rád is hittel. Figyeljünk. Egy benne leszel a kis minket biztos. Összeügyeljen, hogy okos fejek. Hol folytassuk tovább? Gyakorlatilag ez a tolószék ugye teljesen kiszolgáltatottá tett engem, és sajnos önállóan nem tudok kimozdulni, sem a barátaimmal találkozni, se mással, semmilyen programot nem tudok önállóan magamnak tervezni, ami szintén nagyon, nagyon, nagyon rossz. Gyakorlatilag a barátaimról is, hát igazából csak annyit, hogy rengeteg barátom, aki régen, mikor még egészséges voltam, barátom volt, az ennek az állapotnak köszönhetően elfordultak tőlem. Gyakorlatilag egy kezemen meg tudom számolni azt, hogy hány barátom maradt, akire tényleg igazán és őszintén számíthatok ebbe a helyzetbe. Nem annyira nagy baj, mert itt tényleg legalább megtudtam azt, hogy tényleg kik azok, akik maximálisan mellettem állnak és támogatnak abba, hogy elérjem a célomat, ami igazából az lenne, hogy mindenképpen szeretnék ebből a székből felállni, és megmutatni azt mindenkinek, hogy ebből a helyzetből fel lehet állni, és meg lehet oldani. Én gyakorlatilag így is tekintek erre az egészre, erre az egész dologra, hogy nem úgy, mint egy betegség, nem is úgy, mint egy probléma, hanem gyakorlatilag mint inkább egy megoldandó feladat számomra. Elég nagy falat, de úgy gondolom, hogy
megvan a képességem arra, hogy meg tudjam ezt oldani, és fel tudjak állni, és példát tudjak mutatni azoknak az embereknek, akik esetleg hasonló helyzetbe kerülnek, vagy kerültek. Szóval céljaim közé tartozik az is, hogy hasonló helyzetbe került embereken segíthessek és segíteni szeretnék, akiknek hasonlóképpen olyan kilátástalan a helyzetük, mint amilyen a legelején volt nekem. Nyilván úgy gondolom, hogy akár támogatással, illetve információval és mondjuk beszélgetéssel úgy gondolom, hogy rengeteget tudnék ezeknek segíteni, ezeknek az embereknek, illetve meggyorsítani azt a folyamatot, hogyha ők is elindultak ezen a létrán, amin gyakorlatilag én is elindultam, hogy minél előbb eljussanak arra a pontra, hogy megfelelő kezelésben, megfelelő eszközökkel ellátva, megfelelő körülmények között tudják kivitelezni azt, amit nekem sajnos az elején nem sikerült. Nem egyszerű ez a helyzet, és mondhatni azt, hogy a legelején nekem is kilátástalan volt, és ebből gondolom azt, hogy avval az információval, amit én gyakorlatilag ez alatt a 2,5 év alatt begyűjtöttem, illetve azokkal a tapasztalatokkal, amit én magamon és mindenhol megtapasztaltam, úgy gondolom, hogy ez nagyon nagy segítség lenne számukra, hogyha még a legelején tartanak, de ha nem a legelején, akkor is, mivel ebben gyakorlatilag rengeteg időt megsporolnánk nekik. Ami nagyon fontos, ugye, mert nekem is ugye az idő a legnagyobb ellenségem, tehát nyilván minél több idő megy el annélkül, hogy bármilyen irányba elindulnék és bármit csinálnék. Az állapotom ugye folyamatosan, lassan vagy gyorsan, de romlik. És tényleg őszintén mondom, hogy tényleg, tehát nagyon sokat jelentett volna nekem is, számomra is az, hogyha lett volna annak idején, amikor én belekezdtem ebbe az egészbe, egy olyan ember, aki gyakorlatilag megmondta volna, hogy milyen irányba induljak el, vagy esetleg mit tegyek, vagy hogy oldjam meg azt az adott problémát, ami adódott. Igazából nekem egy remek dolognak tűnik ez az egész, és nagyon jó, pozitívan érintett ez az egész dolog, mivel tök jó, hogy végre el tudok indulni egy irányba, és az, hogy tudnak nekem segíteni ebben a formában, hogy gyakorlatilag ugye rendeztek értem egy futást, aminek az eredménye gyakorlatilag ugye az lesz, hogy kialakítunk egy tornaszobát, ahol tényleg annyit tudok tornázni, amennyit szeretnék. Nyilván ez azt fogja eredményezni, hogy ugye az állapotom is remélhetőleg, és nagyon remélem, hogy javulni fog, és sokkal jobb lesz, mint a mostani helyzetben. Én is ott leszek a futóversenyen mindenképpen. Mindenképpen szeretném, hogyha minél többen eljönnének erre a futóversenyre. Többek közt rengeteg ismerősömnek jeleztem már, akik szintén visszajeleztek, hogy részt fognak venni és támogatnak ebbe az egészbe. Úgyhogy én is szeretnék mindenképpen ott lenni, és valami helyes példát mutatni, hogy igen, itt vagyok, és kitartok, és küzdök, és meg fogom csinálni ezt, és ha legközelebb lesz ilyen futóverseny, akkor remélhetőleg én is a futók között aktívan ott leszek, és én is futni fogok. Barabás Évi volt az első futóversenyünk háziasszony, és ő idén is nagy örömmel vállalta ezt, és már nagyon várja, hogy megismerjen. És ugye a futás mellett igazából egy ilyen egész napos programra hívjuk az embereket, hogy megismertessük őket a sportnak a szeretetével, vagy egy kicsit ösztönözzük őket arra, hogy ők is szerepet vállaljanak, hogy egy nagyon kevés mozgással, néhány méter vagy kilométer megtételével milyen sokat tudnak segíteni. Igen. Valakinek, és erre ösztönzünk mindenkit, a mozgás szeretőket, a sportolókat, a világlustáit, a piciket, az időseket, a fiatalokat, hogy jöjjenek el, legyenek velünk, töltsenek el velünk egy nagyon jó hangulatú napot, mert biztos vagyok benne, hogy az lesz, és hogy minél több támogatást valóban össze tudjunk szedni ugye a futóverseny nevezési díjaiból és a helyszínen megvásárolható támogatóidőből, hogy ezt a célt, amit kitűztünk, ezt meg tudjuk valósítani, hogy neked ezt a rehabilitációs szobát, ezt meg tudjuk csinálni. Úgyhogy én bízom benne, hogy május 9-én Csákváron nagyon sokan leszünk, és nagyon sokan fogunk futni, érted?
Igen, hát én is bízom benne, és tényleg mindent megteszek azért, hogy minél több emberhez eljusson ez az információ, és tényleg minél többen legyünk, és hogyha van rá lehetőség nyilván, akkor ebből egy mondhatni hagyományt teremteni, hogy tényleg ne csak most én rólam szóljon ez az egész, tehát hogy én rajtam segíteni, hanem nyilván vannak még rajtam kívül más emberek is, és segítsünk a másokon is. Tehát tényleg mindenféle téren, akár hasonló jellegű betegen, akár bárkin, tehát hogy erről szóljon ez az egész, igen. Most már itt az ideje annak, hogy egy kicsit felhívjam magamra a figyelmet, hogy igen, én itt vagyok és létezek, és ez a problémám, és ebbe szeretnék segítséget találni, vagy megoldást találni, és sose lehet tudni tényleg azt, hogy esetleg ebből a futóversennyel is, hogy számtalan emberrel találkozik az ember, ugye, hogy éppen ki, mibe, lehet, hogy csak egy apróság, de tényleg az, hogy tud segíteni, és esetleg megkönnyíti a mindennapjainkat, a hétköznapjainkat, akár az édesanyám részéről, akár az én részemről, vagy tényleg mind a kettőnk részéről, tehát ezt sose lehet tudni, úgyhogy ennek nagyon örülnék, és tényleg az a cél, hogy minél többen ott legyenek. Bizonyára hallottatok arról a jellegű adományozásról, gyűjtésről, ami tavaly augusztusban gyakorlatilag az egész világot megmozgatta, ez az úgynevezett Ice Bucket Challenge, ahol gyakorlatilag pont ezekért az ALS-es betegekért indult ez az adományozás. Egy jegesvizes vödörrel nyakon burították magukat, és ezt felvették videóra, és fel kellett rakni az internetre. Amerikában ez nagyon nagy eredményeket hozott, viszont sajnos Magyarországon itt kevésbé, és én szeretném megkérni azokat, akik viszont részt vettek ebbe az egész Ice Bucket Challenge dologba, hogy most akkor ne a jeges víztől legyenek csuranvizesek, hanem attól, hogy eljönnek erre a futóversenyre, támogatnak engem, illetve az ALS-es betegeket is majd ezáltal, és attól lesznek vizesek, hogy gyakorlatilag kiizzadnak a futásba. Nézz rá és fuss, hogy léphessen, fuss, vigyen